a legjobb energiaital? Spotlight. Na lássuk a macit. Fú, ez nagyon büdös. Melyik üdös? Ez itt a középső. Igen? Ez amúgy jó nagyon. És gondolkozok közben, hogy melyik lehet, mert az így emlékszem régről. Fiatal éveidből. Ez nagyon gyatra. Hülye is, ez finom. Pedig nagyon büdös. Ez is jó. Nem tudok mit mondani rá. Fú, na az meg most sorba kéne rakni. Ez a kettő amúgy íz lett. Ezt így rakom, itt megnézem a hátsókat. Ez nem annyira jó. De ez jó. Így rakom. Ha megkérdeznének, hogy melyik a legjobb így vakon, mit mondanál? A Monster. Azt csíptem a legjobban. De ez meg jobb, szóval ezt már így cserélem is. Sőt így. Ja, ez a legjobb szerintem eddig, de azért megnézem még. Nagyon rajta vagy, imádom. Ez a három, ez szinte ugyanaz. Ez a kettő a legjobb. Ja, ez lesz a vége, ezt mondom. A Monster lesz az első. Ez a kettő közül a Monster szerintem az egyik. Az utolsó helyen, Meg is érdemli. a negyedik helyen, Nem mondod, így a Red Bull az összeszedhetné magát. Mondom, az előre raktam a spárosat. a harmadik helyen, És nem. a második helyen, A Burn, de nagy, és tényleg akkor az első. és az első helyen a legjobb. Az öcsi. A szörnyeteg lett az első.